Sziasztok, üdvözlök mindenkit! Török Zsoltnak hívlak, itt a kollégám Kucsera Ádám. A Transfercase Parts videóját látjátok. Fel fogunk újítani egy osztóművet, méghozzá egy BMW X3 E83 típusú autón található osztómű ez. ATC 400 a hivatalos megnevezési kódja. Az ATC megnevezés egy aktív Transfercase nevezetű szót takar, vagyis egy aktív osztómű. A BMW egyik első próbálkozása volt az intelligens négykerék hajtás megalkotásában. Nem mondom azt, hogy rosszul sikerült, mert ez a darab, ami itt van előttünk, elfutott közel 400 000 kilométert. Hozzáteszem, 50 000-enként cseréltük benne az olajat. Én azt gondolom, hogy ez nem egy rossz teljesítmény, de mivel semmi sem örök életű, egyszer minden osztóművet fel kell újítani. Jó? Tehát, hogy megpróbáljuk ezt most úgy megmutatni nektek, hogy tényleg csak minimális kéziszerszámot fogunk használni, illetve ami szükséges. Én úgy gondolom, hogy nagyjából ezek a szerszámok minden egyes műhelyben megtalálhatók, vagy akár egy otthoni jól felszerelt garázsban is. Túl lehetne ezt misztifikálni, de nem fogjuk. Tényleg próbálunk mindent úgy elmagyarázni és megmutatni nektek, hogy minél egyszerűbb legyen. Az első folyamat az, mivel elkezdjük, az, hogy elmossuk ezt az osztóművet, akár így kívülről is, mert azért elég romlott állapotban van. Ezt meg lehet tenni, anélkül, hogy bárkinek lenne egy alkatrész mosolya, egy flakon hideg zsíroldó és nagy nyomású mosó segítségével pontosan ugyanazt az eredményt el lehet írni nagyjából, mint hogyha egy alkatrész mosóban küzd vele az ember. Jó, úgyhogy szerintem vágjunk is bele, és akkor remélem, hogy tetszeni fog ez az egész videó nektek. Elmostuk akkor az osztóműünket. Ádám tök ügyes, szóltam, mintha gyárból jött volna. Most kezdjük el szétszedni. Van rajta egy ilyen egy ilyen szellőzőcső. Ezt levesszük. Jó, itt van egy zégergyűrű, ami fogja itt a hátsó tengelykihajtásunkat. Ha közelebb össze, akkor látod is. Ez egy sima egyszerű zégergyűrű. Egy zégerfogóval mindjárt leszedi az Ádám. Segítek neki egy picit. Na. Általában szét szokott hullani. Ezt is megmentettük. Jó? Igazából ezt le lehet szedni egy mozdulattal. Akár akadjuk ide is. Na, és akkor szétcsavarozzuk szépen. Szeded? Vagy szedjem én? Szeded? Szerintem meg is van. Jó. Mindegyiken van általában valami nyitási pont, tehát egy kis segítséget azért adnak. Jó, ezt pontosan látod. Igazából nem nagyon kell túlzásra vinni, mert egy akármilyen csavarhúzat van, amit ide illik. Látod, és már meg is nyílt. Közelebb jössz, pontosan látod, hogy itt már azért illik is szét. És akkor szép apránként mindenhol egy picit aláfeszítünk. Szépen körbe megyünk. Itt a brezonnával egy picit mindegyik általában megszorulva. Pont egy mozdulattal ketté lehet nyitni. A közeljösszük látod is, hogy nagyjából mik vannak benne. Egyszerű golyós csapágyok tartanak ellen. Itt forognak a tengelyek. Jó, van egy láncunk, azért ez már ki van nyúlva. Ezt pontosan lehet látni. Nem vészes, de azért cseréljük. Jó, van egy olajpumpánk. Tehát azért itt is látszik benne egy kopás. De legnagyobb ellenségünk az, hogy ugye minden kopik, és azért fém reszelékek halmozódnak itt föl. Ha megnézzük, van benne egy ilyen mágnes, ami összegyűjti a spént, és ez egy darabig tudja is gyűjteni, ez ide van beékelve, csak egy idő után ugye elfogy, és ez a reszli elkezd keringeni mindenhol, főleg itt a kuplungunkba, akár itt a kuplungdokba, tehát ha ide belenéztek, látsz egy ilyen vékonyabb csavarhúzót, valami kis.
ott kikaparja az Ádám, akkor fogjátok látni, hogy ez fém. Tehát, hogy a bordákban gyönyörűen bele csipked, ahogy kell, és ezt megfogod, és kihúzod, akkor ez mind fém lesz elég, amire beágyazódik. És ez kering bent az osztóműbe, és elkoptatja a kuplung melláikat. Kiszedtük az első kardántengelynek a kihajtását. Itt a lánckerekünk. Ezek általában egy jól leedzett darabok, tehát ezeknek a cseréje nem szokott indokolt lenni, mert itt azért még volt egy valamennyi anyagminőség. Jó? Tehát van egy kuplungunk, ami a forgótengelyen van rajta. Ez mondjuk még meglepően jó állapotban van egyébként. Tehát azért azt szokott lenni, hogy szétkopnak a kapcsolókarok, és talán szétvonással az egész. Meg az szokott lenni, hogy sokan azt csinálják, hogy elkezdenek hézagolgatni, tehát ha itt nincs meg a megfelelő lamella vastagság, akkor nem cserélnek lamellasort, vagy ha cserélnek is, akkor általában nem gyárit raknak, hanem valami gyengé minőségi cuccot, ami nem fogja kiadni azt a telítettséget, amire nekünk itt szükségünk van, és kihézagolják. Tehát, hogy beraknak ilyen hézagoló lemezeket. Ez egy egy átmeneti ostoba megoldás, mert nagyjából 10 km-ben megint szét fog esni. És egy idő után, ha elkezd rángatni az autó, akkor az általában azért van, mert ez kuplung hiba. Tehát ha rángat gázadáskor, kihajtáskor, úgymond, hogy megkapja a terhelést, akkor az valószínűleg ezért van. Nyilván, ha már diagnosztizáltuk is, nincs semmi más egyéb hibaforrás, akkor osztóműben nyugodtan lehet gondolkodni a kuplung felújításban. Hál' Istennek a tulaj elég igényes erre az autóra, úgyhogy szabad kezet kaptunk alkatrész felhasználás céljából. Amit szeretnénk már azt fogjuk csinálni, hogy lerendeltünk hozzá mindent, egész darabokat, és egyszerűen kidobunk belőle mindent. Úgyhogy ez így tud működni hosszú távon. Kiszedjük belőle a csúszkákat is, kap úgy láncszövető csúszkákat. Megfogom. Ezt annak, akiknek kiesnek géppel, ezt nem annyira javasolnám, ezt valahogy kéziszerszámon oldjuk meg, ki lehet szedni. Nyilván egy picit több idő, de szálljuk rá az időt tényleg normálisan, mert azért az alulöntvényekben található kiképzések valamikor azért amúgy el tudnak fáradni, és főleg egy ilyen géppel rásegíteni, az nem egy ilyen jó dolog, úgyhogy ezt mindenképpen kézzel kell csinálni. Ezek tökéletesen el szoktak törni, vagy pedig a menet kijön belőle, igen. Vagy kifordul maga az indul. Igen. Elkezdjük kiszedni a forgótengelyt. Nyilván itt egy picit lesz, tehát hogy itt egy sima csapágybeütővel, amit pont ide bele tudsz rakni. És akkor így jutunk rá, tehát nem ütgetjük. A belső felén pedig egy lútos csapágy van, amit szét kell feszíteni egy zégerfogóval, és ez így fog kijönni ez a forgótengely. Jó. Látjátok, hogy egy ilyen lútos csapágy van ráfréselve, és azért, ha közelebb jössz, azért ennek már van egy kis hangja. Ezt mindenképpen érdemes már cserélni. Nyilván az összes csapályt kicseréljük benne, de pontosan ezért. Jó. A másik. A szimmeringet kiütjük belőle. A pácsot létsz egy kicsit. Itt bármivel az ember alá fog, akkor nagyjából ennyi. Másikra. Kiütjük a csapágyat. Ez pont ennyi. Ennek még nincs olyan vészes hangja, de érdemes cserélni, és szedben meg lehet venni, tehát nem kell ezzel nagyon szórakozni. Itt is van még egy szimmeringünk. Itt is pont ugyanaz a módszer.
van benne. Most. Nincs. Jó. Ezt pedig belülről kiütni. Ez is kijön. Annak is van hangja. Megtörtént az ostromló házának a mosása, a csapágyak, illetve a szimmeringeknek az eltávolítása. Újra a maradékolajtól lezsírtalanítottuk, eltávolítottuk. Még itt a két házfél csatlakozásánál látszódik ilyen a tömítő paszta maradványai. Ezeket most egy fúró segítségével, illetve egy drótkoronggal eltávolítjuk. Lerendeltük hozzá minden olyan alkatrészt, amit itt az előbb elmondtam, és szükségesen tartunk, hogy ki legyen cserélve. Jó, tehát lánc, egy egész kuplung, csapágyszett, simmering szett, láncvezetőcsúszkák, olajpumpa, kuplungdobok, minden egyes olyan cucc. Megrendeltük a gyári zégergyűrűt is, ezt ilyen 5-ös pakba adják. Minden tényleg, ami rossz és ami szükséges, azt ki fogjuk cserélni, itt van hozzá minden. Kiszedtünk minden terméket, amit be fogunk építeni. Megjött a láncunk, itt az új kuplungunk, az olajpumpa szettünk, a csapágy szettünk, a simmering szettünk, az árózéger, az új csúszkák, és itt most egy picit álljunk meg, tehát itt 2 darab kuplungdob van, és ez nem véletlen. Tehát azt tudni kell, hogy az ATC 400 típusú osztómű, ez csak és kizárólag a BMW X3 E83 típusú szériájában volt beszerelve. Viszont annyit változtatott a gyártó egy idő eltelte után, hogy 2 kuplungdobot alkalmaz. Most ezen mi olyan óriási különbséget nem fogunk látni. Magassága van különbség. Az egyik az pont 0,9 mm-rel magasabb, illetve alacsonyabb. Ezt úgy tudunk ezt a különbséget tenni. Ha nézzük a 2 terméket, az egyiknek az alján és a szélén van egy bevágás, egy körív, ami körbefut. Tehát ez nem véletlen. Ezt pontosan így fogod tudni megkülönböztetni, vagy így fogod tudni megkülönböztetni az, aki javítja vagy szereli, hogy melyik is kell bele. Nyilván ezt csak akkor fogod látni, hogyha ki van nyitva az osztómű. Most ugye teljesen eltisztítottuk a házat, ismételten a csapágy helyének a helyét megtisztítottuk. Most minimális kenőzsírt használunk a könnyebb bepréselés érdekében. Tehát ezt fogod, Itt látható a minimális zsírral csapágy. megkenjük, könnyebben a helyére csúszson a csapágy a csapágyfészekbe. Nagyon fontos a csapágyaknál, hogy belső vagy a külső peremét nyomjuk meg, mert ha nem jó helyen nyomjuk meg, egyből tönkre is tehetjük a csapágyat. Nekünk, mivel hogy a külső helyébe a házba tesszük bele, a külső peremét kell nyomnunk. Itt látható. Jó, tehát helyén van a csapágyunk. Bepréseltük a 3 darab új csapágyunkat. Maradt egy negyedik, ami a forgótengelyünkön van. Ezt pedig úgy lehet leszedni, hogy itt van egy ilyen nagyobb zégergyűrű, ami rögzíti. Legelőször ezt kell eltávolítani. Ezzel is szükség van egy jó, erős zégerfogóra. Tehát, hogy ezekkel a kicsikkel nem érdemes nekiállni, mert nem olyan egyszerű leszedni. Úgyhogy próbáljuk is meg. Be lehet fogni egyébként a satuba, tehát nyilván úgy még egyszerűbb.
Jó, ezért kell a jó fogó. Jó, és akkor most lepréseljük róla ezt a csapágyat, majd visszapréseljük az új csapágyat a tengelyre. Leszepszük a nútos csapágy a tengelyről, most visszapréseljük, arra figyeljetek oda, hogy a nútos része azért az fölfele legyen, ugye, mert itt fog rögzülni, amikor berakjuk a házba magát a tengelyt, így csapágyastól, mindenestől. Jó, úgyhogy ezt visszapréseljük. Mondtam, meg is vagyunk. Jó, tehát az éget azért azt ne felejtsük el visszarakni, mert az szorítja le az egészet, ugye? Azért ez a tengely forogni fog. Jó, szerintem meg is vagyunk. És ha most meghallgatjátok, mert ugye amikor kiszedtük, akkor azért volt egy ilyen surlódó hangja. Tehát semmi. Ezért fontos csapágyakat cserélni. Kezdjük el visszarakni a tömítéseket, a szimmeringeket. Pici szilikonzsírt használunk, és így körbe húzzuk vele. Könnyedebben a helyre tudjon csúszni, tudjuk nyomni. Jó, ezt kézzel szoktuk csinálni, nem igényel különösebb semmilyen szerszámot. És ugye szintig volt berakva, tehát azt mindig figyeljünk, hogy pont ugyanoda rakjuk vissza, ahogyan kijött. Nyilván ez egy finom beállítás, hogy az emberek rá kell, hogy álljon a keze. És arról se feltételezzünk el, hogy a belső részt, ahol a tengely forog, azt mindenképpen kenjük meg, zsírozzuk meg, hiszen amikor meg fog indulni a tengely, akkor azért itt lesz egy súrlódási együttható, és azért valami kell, hogy ezt túlélje valahogyan. Jó, tehát megzsíroztuk, meg vagyunk. Ez így jó, jöhet a következő. Kicsértük a csapágyokat, a szimmeringeket, és akkor elkezdjük visszaépíteni az osztóművet. Láncvezető csúszkával kezdjük, ezeket a helyüket csavarozzuk. A mágnes. Jó, azt általában nagyon sokszor elfelejtjük visszarakni, és ez egy kellemetlen dolog, mert azért hiányzik bele. Egy kicsi pasztát rakunk rá, és ide nyugodtan visszanyomjuk szépen, úgy, ez itt meg fog kötni, be fog száradni, meg fogja tartani a helyén, tehát ha megint össze fogja tudni szedni a spémet. Elkezdjük akkor összerakni az osztóművet. Az első mozdulat, rakjuk az olajpumpát a helyére. Jó, tehát ezt úgy tudom megoldani, hogy becsúsztatom a tömlőt ide, egy zégerfogóval belenyúlok, és elkapom. És miközben húzom fel a tömlőt, átfordítom az olajpumpát, tehát így fog odailleszkedni, ahova kell neki. Jó, tehát itt van egy ilyen brezonnak mondhatók kialakított része, amiben ugye belekapaszkodik, és akkor itt van a vájat neki, ahol a tömlő pedig megpihen. Amit kiszedtünk ugye kuplunkosra, volt benne egy ilyen távtartó, ezt tartsuk meg mindenképpen, ezt vissza fogjuk ide helyezni, teljesen mindegy, hogy melyik oldalával, mert ugyanúgy van megvájatozva. Annyi, hogy nem mozogjon el, egy pici segítséget fogunk kérni venni, egy valami kis olajat, zsírt, amit gondoltok, nekünk ez egy ilyen speciális olaj, egy picikét sűrűbb, segítsen odafogni, hogy nem mozogjon el. De most megfogjuk a kuplungot, és bele fogjuk rakni a dobba, ezt itt ráhelyezem, és ezzel a mozdulattal a helyre is tettük. Most megfogjuk a kuplungot, így dobbal együtt, nekünk be kell ide raknunk, hogy megfelelően beilleszkedjen az olajpumpába egyrészt, egy picit megolajozzuk, hogy könnyebben a helyre csúszson. Jó, és amikor beesett ide normálisan, tehát nem mozog el, egyik kar sem, akkor vagyunk meg. A helyén áll a kuplungunk az olajpumpán úgy, ahogy kell. A kuplungunk a helyén van, berakjuk a láncot és a lánckereket. Nagyon fontos, hogy megfelelő irányba legyen berakva a lánckeréknek az a része, ami a hosszabb. Tehát összemegy úgy is, hogy a rövidebbik felével rakjuk össze,
csak akkor, miután fönn van az autón az osztómű, az első kardárunk, ahol csatlakozna, feszülni fog. És az nekünk nem lesz jó. Mindenképpen újra rakjuk össze, de akár az is segít benne, hogy itt vannak számok, amik bele vannak vésve a kerékbe, azok mindenképpen lefele álljanak, jó? Tehát felrakom a lánckerékre a láncot, jó? A másik lánckerék maga a kuplung tengelyünk, ide beillesztjük, jó? És akkor így kéne, hogy álljon. Mielőtt összepasztáznánk és összeraknánk az osztómű két felét, zsírtalanítani kell azt a felületet, ahol pasztát fogunk használni. Ezt meg lehet csinálni különböző fajta zsírtalanító szerekkel, nyilván lehet kapni mindenféle cuccokat mindenféle autósboltba. A legegyszerűbb mikrohigitótól a top termékeken át, ezt mindenkinek a fantáziájára bízzuk, hogy mit használ. Teljesen megfelelő mindegyik. Az a lényeg, hogy a felület abszolút zsírtalanító legyen. Tehát, ha ránézel és ráközelítesz, akkor látod, hogy hiába mostunk itt, meg vétricoztunk egész nap, azért akkor is valamennyi mocsok van rajta, és ezt el kell tudni távolítani. Nem egy ördöngös művelet, de viszont nagyon-nagyon fontos és lényeges, mert ha nem fog megkötni rendesen a paszta, akkor elkezd folyni az olaj, és nem lesz olaj az osztóművünkbe, akkor tudjuk, hogy milyen sorsra fog jutni. Értelemszerűen ugye mind a két házrészt meg kell csinálni, ezzel már tényleg ne spóroljunk, ha már eddig eljutottunk. Tehát mind a két részét zsírtalanítsuk le, és csak utána kezdjünk el tényleg pasztázni. Ezen a 3 percen már tényleg nem újjon. Mert az én róla még mindig látjátok, és már egy jó idejét csinálom. Elkezdjük összepasztázni, miután meg lett tisztítva a felület. Itt azért nem az a lényeg, hogy minél vastagabban húzzuk, hanem az, hogy egységesen legyen mindenhol paszta, ugye úgy fogom normálisan tömíteni. Nem érdemes nagyon vastagon tényleg húzni, mert nagyon sokszor paszta darabok, miután megkeményednek, ugye, itt forognak az olajba, és akár eltömíthetnek ilyen olajjáratokat. Tehát tényleg nem az a lényeg, hogy tocsogjon, hanem hogy egységesen legyen elhúzva szépen, normálisan. Körbe pasztáztuk, csavarok köré is tettünk egy kicsit, hogy azért ott is tömítsen normálisan. Megpróbáltuk normálisan meghúzni, nem kell, hogy művészi munka legyen, tényleg egységes legyen, normálisan elosztva. Jó, hogy tömítsen. Következő lépés, hogy visszarakjuk az első kardánkivaltásnak ezt a kis tengelyét. Ezt igazából ide beillesztjük. Segítséget hívunk egy gumikalapácsot. Jó, pont vissza is van téve a helyére. Még egy pici segítséget szoktunk adni saját magunknak. A tengelyeket egy picit visszaolajozzuk, hogy könnyebben álljuk, hogy csúszanak. Jó, nem kell, hogy tocsogjon. Csak mégis egy picit egyszerűbb a dolog, hogyha van egy kis csúszásuk. Jó, ezzel meg vagyunk. És akkor megpróbáljuk összeilleszteni a két házat. Jó, gumikalapácsot is ráütünk. Ráütöttük. Kicsit rá kell segíteni a gumikalapáccsal, ahogy azt láttátok. Addig kell pofozgatni, ameddig össze nem csúszik a ház nyilván, és egy kicsit ki nem budjan a pasztaréteg. Ha ez megvan, akkor mindenki boldog, és akkor meg lehet fordítani. Szoktunk várni egy kb. 5-6 percet, mielőtt elkezdenénk a csavarokat visszarakni a helyükre. Képzeljön egy hártyaréteg, egy picit kezdjen a paszta szilárdulni, úgymond. Mert ha elkezdjük egyből csavarozni, akkor azért kibudjan valamennyi, és azzal jó, hogy nekünk minél kevesebb budjan ki belőle. Szóval ilyenkor egy kicsit várjunk, egy 5-6 percet, és aztán kezdjük el csavarozni. Jó, innen fogjuk folytatni mi is. Elkezdjük behelyezni a csavarokat és lehúzni. Itt azért figyeljünk oda, hogy kétfajta csavar méret van, egy rövidebb, egy hosszabb. És akkor értelemszerűen, hogyha az ember megnézi a csavarházat, akkor fogja tudni, hogy melyik hova való. Most egy kicsit segítünk, jó? Tehát, hogy innentől az olajleeresztő csavarig vannak a hosszabb csavarok. Jó, ezeket behelyezzük. És akkor elkezdjük őket lehúzni, jó? Kézzel. Lehúztuk az utolsó csavart is. És akkor még ilyenkor szoktunk egy nyomaték kulccsal rásegíteni, de nagyjából úgy gondolom, hogy elég jól felújítottuk ezt az osztóművet. Remélem, hogy tetszett. Még egyetlen dolog van, a hátsó tengely kihajtást visszarakni. Jó, itt is egy picit
szoktunk ebből a szuper kis olajunkból rakni, könnyebben felmenjen a tenger. Igazából visszaraktuk, és akkor az utolsó mozzanat az, hogy megint a zárolt zégert oda rakjuk, ahova kell, és arra figyeljünk, hogy ez tényleg a helyén legyen és rögzítsen, mert a hátsó kardán gyönyörűen ki tudja ezt sziválni, hogyha az éger nincs a helyén megfelelően. Jó, ezt mindjárt ráütjük, az Ádám visszateszi. Visszaraktuk az égert, gyere egy kicsit, ha látod közelíteni, akkor látod, hogy oda kell, hogy bekapjon. Tehát így lesz az, ahogy kell, hogy álljon és ne tudjon onnan kijönni. Lehúztuk nyomatékra a csavarokat. Ilyenkor azért érdemes várni egy ilyen, egy 5-6-7 órát, ameddig a paszta 100%-osan megkölt, és utána feltölteni olajjal, akár itt, miután mondjuk visszajött a stélmotor a helyére, vagy amikor már fönn van az autón, nagyjából egy 8 olaj megy bele,